Meghatottan vette át Boronkai Ferencné a megyei Prima díjat a megyeháza dísztermében. A díjazott akkor így reagált az elismerésre. 60 éve vagyok a pályán, és 60 éve, ahogy a filmen is láthattuk, növények közé születtem, és azóta növények között élek. Ez korona most az én életemre. Boronkai Ferencné Ági néni 35 perc című műsorunkban arról beszélt, már kicsi gyermekként hatalmába kerítette őt a növényvilág, ami egész életében végig kíséri. Több generációs nyíregyházi családba születtem. Édesanyámnak az édesanyja, tehát anyai nagymamámnak a Sóstóhegyi szőlőskertjébe, és azóta immár 8 évtizeden át növények kísérik az életemet, és növényekkel együtt élek. Tehát talán ez egy küldetés a számomra, hiszen ott gyerekként nagyon sok mindent megtanultunk a nagymamától. Nekünk a nyár ott telt el, és ahogy cseperedtünk, úgy kerültünk egyre jobban bele a munkába, és láttuk azt, mint ahogy a nagymamám is mondta, hogy amit megtermelünk, sokszor az kenyérként majd átváltódik és kerül az asztalra. Ági néni aktív részese volt a Tuzson János botanikus kert létrehozásának, aminek évekig vezetője is volt. A nyíregyházi állatparkban megcsodálható színes növényvilág kialakításában is jelentős szerepet vállalt, de nagyon büszke több mint 3 évtizeden át tartó oktatói pályájára is. Mindig volt olyan növény, amit be kellett szerezni, kakaó, hát olyan nehézség volt, vanília, nehézség volt, kávécserjék, papírussás, cukornád. Tehát mindig hajtott, mert tudtam, hogyha azt fogom bemutatni, vagy azt fogom mesélni, megtanítani, akkor az olyan élmény lesz, hogy azt vinni fogják magukkal, és vissza fognak térni. És akkor már újabb és újabb mesét tudok nekik elmondani. És hát ebben egy főiskolai hallgatónak egy növényhez úgy 15 mondatot mondtam, szigorúan a tananyag által előírt mondatokat, de a kicsiknek meséltem. A mesélés pedig a mai napig tart, a megyei prímadíjas botanikus ugyanis, amikor csak lehet, igent mond azokra a meghívásokra, ahol az ő tapasztalataira és szakmai tudására kíváncsiak.